Köszöntöm a Kölcsér televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben így megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Sorozatban 8. bajnoki győzelmüket szerezték meg a kékcápák. Egy óvás miatt csúszott le az országos döntőről a megyei foci válogatott. A második helyet szerezte meg a 26. Móricz kupán hazai együttes. A nyíregyházi Standox csapatáért lett Újfehértóna Diego kupa. 4 intézmény 150 tanulója vett részt a Bárciban tartó sportnapon. Sorozatban 8. győzelmét szerezte meg a bajnokságban a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks. A kékcápák a BKG Prima SE csapatát verték 95-87-re. Azt mondták, hogy ne játszunk úgy, mint kedden. Nyilván fáradt volt a csapat, főleg a fiatalok, illetve rossz százalékkal dobtunk, de hát ez is a fáradtságok mondható. Annyit mondtunk a srácok, hogy biztos, hogy nem fogunk olyan rosszul játszani, mint kedden, illetve nem fogunk olyan rosszul dobni. Hát ez be is jött, úgy gondolom, hogy megérdemelten nyertünk. Az első fél után még szoros volt az állás, aztán nem először ebben a bajnokságban nagyon megnyomta a csapat a harmadik negyedet. Minek köszönhető ez? Erősödött az erőlétünknek. Másodszor agresszívan kezdtünk el védekezni, illetve kivettük a legjobb játékosokat, a 14-es számú játékost, akit kevesebbet tudott dobni, az első félben dobott 21 pontot. Úgyhogy a fél időben azt kértük, hogy próbáljunk ezt kivenni, illetve nagyon jó százalékkal dobták a középtávolytól az Zitzert. Hármasokat megint ki tudtuk venni, ami az erőségük volt az első fél időben, úgyhogy ezért tudtunk elmenni 20 ponttal. Maradéktalanul elégedett voltál a csapattal? Az utolsó 5 perccel nem voltam elégedett, mert sok labdát adtunk el, leadtuk az előnyünket, de szerintem megérdemelten nyertünk. Következik egy hét, aztán újabb rangadó jön idegenben. Igen, így van. Jövő héten pénteken utazunk Budafokra, ami megint egy rangadó, hiszen velük is ságában vagyunk, és Budafokon még nem nyert senki, úgyhogy szeretnék meglepetést okozni. A keddi váratlan vereség után rangadót játszott a csapat. Hasonló meccsre számítottál? Az volt az elsődleges célunk, hogy kijavítsuk ezt a keddi fiaskót, nem koncentráltunk 100%-osan, és igazából ezt szerettük volna, hogy ahogy belépünk a terembe, mindenki 100%-osan fókuszál, és a védekezés nagyon odafigyel, és nagy energiát mozgósítunk, és behúzzuk ezt a derbit. Most már megismerted a csapatot, kulcsembernek számítasz, szerinted minek köszönhet ez a 8-as bajnoki győzelmi széria? Egyértelműen a csapatmunkának köszönhetjük, nem csak a meccsen, az edzéseken is, ahogy maximálisan bevetjük magunkat az edzésre, mind a támadó, mind a védő oldalon, és hajtjuk a másikat, ha kell, akkor kiabálunk rájuk, és igazából azért vagyok itt, hogy segítsem a csapatot, hogy bajnoki címet nyerjünk. Olyan csapathoz utaztok, ahol még ebben a bajnokságban nem nyert ellenfél, meg lesz a 9. győzelem Budafokon? Természetesen csak annyit kell tennünk, hogy a saját dolgainkra fókuszálunk, és a saját játékunkra koncentrálunk, és akkor nem lesz belőle probléma, ugyanúgy fel fogunk készülni, és ragaszkodnunk kell a taktikához, és akkor minden rendben lesz. Erős túlzás lenne azt állítani, hogy Hepkuhovecsen, illetve dobó formáját produkáltad. Ezek után hogy vártad, milyen érzésekkel vártad ezt a meccset? Igen, sajnos a Hepkupán nem úgy teljesítettem, ahogy szerettem volna, nem mentek a dobások, de hát van ilyen. Most pedig mondhatom azt, hogy kicsit jobban sikerültek, szerencsére beestek, és szerencsére meg tudtuk nyerni ezt a mérkőzést, úgyhogy ez a lényeg. Nem volt könnyű, és mikor érezted úgy, hogy megtöritek, sikerül megtörni a BKG-t? Úgy gondolom, a harmadik negyedben nagyon jól jöttünk ki, elkezdtünk keményen védekezni, és a dobásaink is beestek, pluszban még leindítottuk őket, gyors kosarakat tudtunk szerezni, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez volt a töréspont náluk. 8-as bajnoki győzelmi szériában vagytok, következik a Budafok idegenben, ugye a győzelmek mindig erősítik a csapatot. Milyen meccsre számítasz, Pesten? Nagyon kemény mérkőzésre számítok, tavaly sajnos ott kikaptunk, de most ezen javítani szeretnénk, és szeretnénk győzni. A pályán elért eredmények alapján tovább jutott, de egy óvásnak köszönhetően nem utazhat az országos döntőre a megyei futballválogatott. A Lukás Tibor által irányított együttes 3 győzelemmel és egy vereséggel zárta a Mezőkövesden megrendezett észak-keleti selejtező tornát. Hatalmas megtiszteltetésnek éreztem azt, hogy engem kértek fel ennek a megye válogatónak az edzőjévé. Azt szerint válogattam, hogy most a legjobb formában lévő csapatokból válogattam, hiszen akik a megye egyben az élvonalban vannak, az első 6 helyezett
D-ből voltak a játékosok, és illetve úgy válogattam, hogy posztra, tehát én azt gondolom a legjobb játékosokat, akik ezen a megyében, ezen a poszton játszanak, úgy ez szerint válogattam össze. Így utólag azt mondom, hogy jó döntéseket hoztam. Nem volt sok idő a felkészülésre, mennyit tudtatok együtt készülni, mit tudtatok elvégezni? Összesen két edzőmérkőzésen és egy edzésen vettünk részt közösen, hiszen a bajnokság még tartott, és én nem akartam a kollégák kezéből kivenni a játékosokat. Milyen tervekkel, milyen elképzelésekkel utaztatok, milyen célokkal utaztatok Mezőkövesdre? Mivel nem ismertük a mezőnyt, mert nem voltunk tisztában vele, hogy milyen képességű csapatokkal találkozunk, de mindenféleképp azt fogalmaztuk meg, hogy nem bulizni megyünk, hanem kőkemény célokért küzdünk, és az is benne volt, hogy megnyerjük ezt a tornát. Tehát mindenféleképpen úgy mentünk oda, hogy eredményesek akartunk lenni, és méltóképpen képviseljük a megyénket. Tornát megnyertétek, aztán majd beszélünk arról, hogy mi lett a folytatás, fussunk végig a meccseken. Szombaton reggel indultunk, szombaton délután 2-kor volt egy mérkőzésünk a hazaiakkal, a Borsod megye, a rendező megyével, a Borsod megyeikkel játszottunk. Ez egy elég parázs hangulatú mérkőzés volt. A hazaiak, úgymond hazaiak szereztek vezetést, az első 15 perc után nagyon hamar ki tudtunk egyenlíteni, viszont a másik fél időben azt gondolom, hogy nem volt kérdéses a győzelmünk, meg is szereztük a győztes találatot. Én azt gondolom, hogy egy brusztolós, igazi hajtós mérkőzésen küzdöttük ezt a győzelmet. Később, este 5 órakor pedig a Nógrád megyével játszottunk. Azt gondolom, hogy egy sokkal könnyebb mérkőzés volt. Nagyon hamar, nagyon szép két gólt rúgtunk. Azt lehet mondani, hogy bombagólokat szereztünk az elején, és ezzel azt gondolom el is dőlt a mérkőzés, utána már az volt a kérdés, hogy hány gólt tudunk szerezni. Hát így vonultunk pihenőre. Az első nap után 6 ponttal zártunk. Második helyen a Hajdú megye volt 4 ponttal. Harmadik helyen a Heves 2-vel, Nógrád 1 ponttal, illetve Borsodnak nem volt pontja, így zártunk a napot. Másnap, vasárnap délután 2-kor játszottunk Heves megyével, és ahogy számolgattunk, tehát akkori árás szerint az igazi döntő a Hajdú megyeiek elleni mérkőzés volt, így ez a mérkőzésem úgy gondolom, hogy mivel igazán tétje ennek a mérkőzésnek olyan szempontból nem volt, hogy bármi az eredmény, akkor is az a döntő a Hajdú megyei mérkőzés. Egy picit, nem azt mondom, hogy lazábban vettük, de kicsit lájtosabban játszottunk a mérkőzésen, nem álltunk úgy bele a páracokba, meg a játékba, hogy kellett volna. Így is az utolsó percekben kaptunk egy gólt, így vereséget szenvedtünk. Így utólag azt mondom, hogy ez nagyon-nagyon fájó vereség volt, mert így, ha tudjuk előre, hogy így fog lezajlani ez a mérkőzés, azért sokkal élesebben játszunk. Én azt gondolom, hogy tudtunk volna élesebben játszani, sajnos ez így alakult. A negyedik mérkőzésen a döntőn, ami azt mondtuk, akkora úgy gondoltuk, a döntő Hajdú megye ellen játszottunk, nagyon élesen játszottunk, nagyon jól játszottunk, magabiztos 4-0-ás győzelmet arattunk, azt gondolom, hogy nem volt kérdés, hogy ki a legjobb csapat ebbe a mezőnybe, de ott bemutattuk, hogy mi vagyunk a legjobb csapat. Aztán jött a hideg zuhany, nem is a torna után közvetlenül, hanem a hét elején, egy óvás következtében elveszítették az első helyet. Hát igen, azért is mondtam el itt az előbb, hogy zártuk az első napot, hogy hány ponttal rendelkező csapatok voltak, mert ezen a tornán 10 mérkőzés volt összesen. A második mérkőzésen volt egy Nógrád Heves megyei mérkőzés, ami 2-2-es végeredménnyel zárult, ahol a versenykírásnak nem megfelelően szereplő, tehát azt lehet mondani, hogy olyan játékos játszott, aki nem játszhatott volna a tornán a versenykírás szerint, mert 2001. január 1-e előtt születettek, játszhattak, ő május 31-én volt 2001-es, tehát óvás jog teljesen normális. Nekünk az volt az egészben a fájó, hogy egy ilyen tornán nem azonnal óvták meg és jelezték akár a versenybizottságnak, akár a játékvezetőknek, hogy ők óvni akarnak, hanem a 10. mérkőzés után, a mi mérkőzésünk közben, a Hajdú megyei mérkőzés közben. Tehát én azt gondolom, ez teljesen inkorrekt dolog volt, unszimpatikus, illetve ez a versenykérás hibája, hogy 8 mérkőzés úgy zajlott le, hogy nem tudtuk, hogy itt óvás alatt volt ez a mérkőzés. Tehát én azt gondolom, teljesen másként alakult volna az egész torna, hogyha tudjuk, hogy ez a mérkőzésen óvás van. Tehát nagyon-nagyon fájó volt, és nagyon-nagyon sajnálom a srácokat, hogy ilyenbe belestünk. Mi szóltak a srácok ahhoz, hogy nem utazhatnak a döntőre?
és benne volt az is, ha ott nyerni tudok, akkor az amatőr Európa-bajnokságra jut ki a csapat. Hát pontosan ezért nagyon fájó számunkra ez a óvás utáni második hely, mert én azt gondolom, mindenki úgy készült, hogy tovább jutunk ezen a tornán, bejutunk az országos döntőbe, én azt gondolom, hogy ott is lett volna esélyünk. Nagyon-nagyon rendes gyerekeket, srácokat, játékosokat ismertem meg, akik ráadásul nagyon jó focisták is. De nagyon-nagyon sajnálom őket. El kell képzelni, hogy hazaúton, amikor megnyertünk egy tornát, síri csend volt a buszon, tehát szívem hasat megértük, hogy ilyen, hát egy inkorrekt dolog miatt elestünk egy ilyen olyan dologtól, amivel azt gondolom az életük lehetősége lett volna. A második helyet szerezte meg a hazai együttes a 26. Móricz kupán, miután a döntőben 2-re kikapott a Vasastól. A harmadik helyen az Újpest, a negyediken pedig a Jászberény végzett. Nagyot küzdöttünk, nagyon felemelő érzés megnyerni egy nemzetközi Móricz röplabda tornát. Sajnos ez most nekünk nem sikerült, annak ellenére sem, hogy nagyon küzdöttünk, és azt mondhatom, hogy a két nap során játszmavesztesség nélkül jutottunk el a döntőig. Azt gondolom, hogy beleremegtünk egy kicsit, nem hittük el, hogy tudunk győzni. Az első szettet 25-20-ra nyertük, és a második szettet 24-20-ról buktuk, veszítettük 26-24-re. Azt gondolom, hogy ezt a pillanatot is tudni kell megélni. Erre is el kell jutni, erre a szintre. Olyan szempontból nem sajnálom, hogy nem nyertünk, mert szerintem ebből nagyon sokat tanultunk most, megtanultuk a leckét, hogy nincs vége 24-nél, és a legutolsó pontot a legnehezebb megcsinálni. Aztán építkezünk ebből, mindenképpen dolgozunk tovább, megyünk tovább, és hát az ezüst is szépen csillog végül is, de abban az adott pillanatban rágörcsöltünk nagyon a mérkőzésre. Nagyon-nagyon mindenki akart ezt az egy pontot behúzni, aztán a végén nem sikerült. Azt gondolom, hogy mindent megtett a csapat is. Mi is talán elfáradtunk egy kicsit fejben, összpontosításban gyengébbek voltunk, mert hát azért ez a Vasas is nagyon jó csapat. Majdnem, hogy vezetik a ranglistát az OGB mezőnyben. Szerintem ez nagyon hasznosan felkészít bennünket, felkészített. Nagyon sok pluszt adott a továbbiakban az UGB döntőig, vagy a diákolimpiai döntőig. Jó volt, én csak gratulálni tudok a gyerekeknek, és megerősíteni bennük azt a hitet, hogy megyünk tovább. 8 magyar és 4 külföldi csapattal milyen volt a torna színvonala? Nagyon magas szinten röplabdáztunk hétvégén. Az is bizonyítja, hogy még szombat este későig 8 óra után is játszottunk, hogy nagyon sok 2-1-es mérkőzés született. Tehát azt mondom, hogy szinte kiegyenlített volt a mezőny, és voltak olyan labdamenetek, hogy 3-4 percig ütésváltással levegőben volt a labda, tehát azt gondolom, hogy nagyot küzdöttünk, és azok, akik nagyon szeretik a röplabdát is, meglátogatták a mérkőzéseket, nem csalódtak, mert nagyon lehetett izgulni, és látványos mérkőzéseket láthattak. Szó esett az OGB-ről és a Diák Olimpiai sorozatról, hol tart most ezekben a sorozatokban a csapat? Most az OGB ranglistán 4. helyre küzdöttük magunkat, ott is dolgozunk tovább, szeretnénk még előrébb végezni. A Diák Olimpiai döntőre való felkészülési városi megyei döntők még nem kezdődtek meg. Hát most Prešovba kaptunk a testvérvárosunktól vissza meghívást december 10-én. Ők is nagyon magas szinten röplabdáznak, sőt ők egy évvel idősebbekkel játszanak ott. 2-24-es hálónál, az nagyon-nagyon jó szokott lenni. Ott nem 5 mérkőzést játszunk, hanem 8-at egy nap során. Hát azt gondolom, hogy még nagyon sok nemzetközi és országos felkészülési mérkőzéseket fogunk a
tanév végéig játszani, ahol lehetőségünk lesz még jobban megerősödni, és minél eredményesebben szerepelni az országos döntőkön. Ja, tegnap döntőt játszott, alul maradt a Móricz csapat a Móricz kupa döntőjében. Milyen érzés volt végignézni ezt a döntőt, amelyen az érdeklődők be sem fértek a terembe? Valóban ez így történt, de felemelő érzés volt a döntőt látni, érezni azt, hogy a gyerekek mindent megtettek azért, hogy kiküzdjék és a legjobb formájukat mutassák. Én úgy gondolom, hogy akik itt voltak, ragyogó mérkőzést láthattak. Én büszke vagyok a gyerekekre, ahogy teljesítettek. Az ezüstérem nagyon szépen fénylik. Szó esett arról, hogy kapott a csapat egy meghívást Prešovba, és ami még az nagyon sok meghívásnak tehetnének eleget. Tavasszal lesz a lehetőség arra, hogy esetleg tovább építse a csapat és az intézmény a nemzetközi kapcsolatokat. Én úgy gondolom, hogy igen, épülni fog, és szeretnénk is minél több külföldi csapattal megmérkőzni. Ez a terv között szerepel. Hogy mondjam el, hogy ha már külföldi csapatokról esett most szó, a verseny kezdete előtt másfél nappal visszamondta a lengyel jászló csapata a versenyt, és hát a beharangozó sajtótájékoztatón említést tettünk arról, hogy azért kiterjedt kapcsolatrendszerrel rendelkezik a Móricz kupa. Így sikerült egy ukrán csapattal pótolni ezt a hiányt, akik megfelelő színvonalat nyújtottak, és a torna ezáltal a hagyományoknak megfelelő rangon és színvonalon zajlott. Eddig a röplabdáról beszéltünk, de beszéljünk egy picit egyéb sportágakról is, melyek azok a sportágak, amelyek itt a Móriczban vagy a tagintézményében tudnak ajánlani a gyerekeknek. A fiúk számára a labdarúgás, hát valamikor is ugye az iskola ezen a területen szerzett hírnévet, várjuk az érdeklődő gyerekeket, fiúkat, illetve az atlétika az a sportág, ahol folyamatosan felszínre kerülnek tehetségek, és diákolimpiai országos döntőbe is bejutnak, és nagyon szép eredményeket érnek el. A nyíregyházi Standos csapata nyerte a harmadik Diego Kupa kisvályás futballtornát. Az újfehértói szabadidőközpontban 22 együttes lépett pályára. Több mint 3 hónap van benne. Nem azt mondom, hogy éjjel-nappal, de nagyon sok telefont és nagyon sok e-mailt el kell küldenünk ahhoz, hogy jó csapatokat tudjunk idehozni. Általában ilyen közel 40-50 csapatból válogatunk, és úgy tudjuk összehozni ezt a rangos tornát. Mennyi csapat indult a mostani tornán, és honnan érkeztek a résztvevők? Itt 22 csapat jelentkezett. Már az a baj, hogy lezártak a sorsolás, is lett volna még, de már nem akartunk rajta variálni. Vannak ugye külföldről, vannak Pécs környékéről, tehát Miskolc, Hajdú, Szabolcs, tehát igazából azt mondom, hogy az ország majdnem minden területéről vannak. Milyen színvonalúak a meccsek, ugye 35 év fölötti játékosokról, olyan futballistákról van szó, akik gyakorlatilag a közelmúltban vonultak vissza, vagy még talán aktívak alacsonyabb osztályban. Óriási küzdelmek vannak, hogy itt volt az első, az A csoport, ugye ott 3-5 pontos csapat volt, tehát itt az utolsó percig kell küzdeni mindenkinek, hogy az első kettőből tovább tudjon menni. Milyen az érdeklődés a közönség részéről? Az ilyen 50 és 200 közötti néző azért kilátogat, egyre többen jönnek, szeretik a tornánkat, ugye meg itt azért játsszák a labdarúgást, tehát nagyon sokan élvezik is ezt a tornát. Gondolom ennek a tornának lesz folytatása, de lesz-e még itt ebben a csarnokban, ezen a télen valamilyen torna? Mindenképpen ugye ebből hagyományt szeretnénk ebből a 35 pluszosból, de már kimerem jelenteni, hogy február 14-15-16 az egy 40 pluszos torna. Ott már a szponzorral megy az egyeztetés, tehát mindenképpen meg lesz tartva a torna, és már oda is több mint 20 csapat van, aki érdeklődik iránta. Egy háromnapos öreg fiúk futballtorna vezeti fel, mert azt mondani, itt a téli szezont az újfehértói szabadidőközpontban kevés város rendelkezik ilyen létesítményen. Milyen lehetőséget, perspektívát kínál az itt élők számára ez az adottság? Újfehértó adottságait ki kell használnunk, ez a központ alkalmas arra, hogy a város általános iskoláit, középiskoláit, illetve a környékbeli általános iskolák tanulóit kihasználja. Az úszodában rendszeresen járnak úszásoktatással térségből, illetve a tornaórákat is itt tartják többen, ahol nincsenek olyan körülmények, valamint délutánonként rengeteg újfehértói szeret futballozni, és ők az ő focizásuk tölti meg a csarnokot. Ugye
egy ilyen torna alkalmi rendezvény, van olyan sportág, vagy van a tervben, hogy olyan sportágot behozzanak ide, ami rendszeres lehetőséget biztosít a városlakóknak arra, hogy szurkoljanak egy-egy meccsen. Mindenképpen szeretnénk jövő évben egy városi kispályás bajnokságot elindítani, illetve ugye Újfejton hagyományai voltak korábban a futszának. Én emlékszem rá, amikor hétfő esténként zsúfolásig megtelt a csarnok és szurkolt a helyi csapatnak. Én kértem a helyi futball szerető ismerőseimet és barátaimat, hogy alkossanak, legyen jövőre egy csapat, és akkor nevezzünk be a regionális futszal bajnokságba, hogy Újfejton ismét lehessen terem sportágban élet. Ugye Újfejton neve hallatán a Kemp ugrik be. Futballcsapata is van a városnak, de egyébként mennyire sportos a település? Hát ugye a Kempó, a világhírünket most jelenleg a Kempó jelenti, megyes osztályi futballcsapatunk van, illetve alacsonyabb osztályokban szerepelnek fiataljaink kosárlabdában, röplabdában. Én szeretném azt, hogyha ez a sportcsarnok minél hamarabb felnőtt egyéb jellegű sportágakban is csapatokat tudna fogadni helyből, tehát akár egy férfi vagy női kézlabda, illetve akár férfi vagy női kosárlabda is legyen a futszál mellett, ami a futszál az biztos jövőre, utána pedig szeretnénk minél hamarabb egyéb terem sportágat is behozni a csarnokba. Négy intézmény 150 diákja vett részt azon a sportrendezvényen, amelyet a nyíregyházi Bárciban tartottak a Fogyatékos Emberek Világnapja alkalmából. Minden évben megrendezzük olyan sportrendezvényeket, amelyekben a halmozottan sérültek, autisták, hátrányos helyzetű tanulók versenyezhetnek, hiszen nekik a diákolimpiai rendezvények és más szabadidős rendezvényekben nem tudnak részt venni, de itt együtt, közösen én úgy gondolom, hogy nagyon élvezik, és igény is van arra, hiszen várják, hogy mikor tudnak találkozni saját társaikkal is, és megmutatni, hogy nekik is vannak olyan sportágak, ahol igenis eredményeket tudnak elérni, és a mai rendezvényünk tényleg a fogyatékkal élő emberek apropójára, világnapja alkalmából rendeztük meg. Igaz, holnap lesz, de itt a Bácsi Gusztáv általános iskolában ma kaptunk helyet, és hát négy intézményből vannak itt tanulók, fiatalok, mert szakiskolából is jöttek, és külön versenyeznek a felső tagozatosak, és külön versenyeznek a szakiskolai tanulók, és elmondanám, hogy a főképpen itt a Bácsi Gusztáv általános iskolából vannak zömében tanulók, hiszen itt tanulnak több, mint mondhatnánk azt, hogy halmozottan sérültek százan, autisták szintén, és a Riden szakgimnázium, szakközépiskola, szakiskolából jöttek el 10 tanulók, és a Göllesz Viktor általános iskolából, szakiskolából szintén 10 tanuló, és Újfehértóról a hátrányos helyzetű tanulók vannak egy úgynevezett hát tanodában, a tarnai új évfolyésznak a tanodájába járnak ezek a fiatalok, és őket lehet úgy venni, hogy épek, és mi ezt úgy szerveztük legalábbis, hogy az épekkel együtt, tehát integráltan lássák ezek a sérült tanulók is, hogy az épek hogy tudnak versenyezni. Az épek szintén látják a versenyszámokban a sérült embereket, és hiszen a társadalomban el kell fogadni őket, mert ők is lehetnek hasznos tagjai a társadalmunknak, és én úgy gondolom, hogy ez a mai délelőtt, ez nekik nagyon-nagyon sokat fog jelenteni, hiszen több ilyen lehetőségük nincsen, és vannak olyan gyerekek, akik mindig megkérdezik, hogy Ibolya néni, mikor lesz egy újabb rendezvény, verseny, hiszen nagyon várják azt, hogy a nyakukba akasszuk az érmeket, és több éve volt olyan, hogy szinte egy hétig a nyakukba volt, annyira örültek annak, hogy itt tudnak lenni. Itt egy kicsit más, mint a iskolában, az osztálytermekben, a padban ülni, és ezt a kis délelőtt ők felszabadultan, örömmel és lelkesedéssel tudják, hát úgymond, megcsinálni, elvégezni itt ezeket a sportjátékokat. És természetes, hogy arra is figyeltünk, hogy legyenek csapatversenyek, és
csapatban is 6 főt fog versenyezni. Vannak olyan feladatok, amiket mi már ugye előre kiküldtünk, hogy tudjanak gyakorolni, és ne legyen nekik itt új az a versenyszám, és várják azt, hogy abban is a csapatok együtt fogjuk őket értékelni. Vannak díjak, és mi ezt, mint a szövetségünk, ezt minden évben, mint mondtam, ez nekünk szívügyünk, és mi ezt továbbra is majd szeretnénk megrendezni. És ezzel tisztelgünk tehát, mint ahogy az elején mondtam, a fogyatékkal élők embereknek a világnapja alkalmából. Ennyi fért a mai sportszeletbe. Köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra.